startup egy középiskolásoknak, szakközépiskolásoknak szóló projekt, amelyben 6 szlovákiai és 6 magyarországi szakközépiskola diákjai csapatokat hoznak létre, és ezek a csapatok dolgoznak projekt ötleteken, vállalkozási ötleteken, mentorok segítségével, akiket felkészítünk arra, hogy támogassák őket ebben, azzal a céllal, hogy fejlesszük a diákok vállalkozói kompetenciáit, vállalkozói készségeit. Ezzel a projekttel szeretnénk kiegészíteni az iskolákban zajló frontális oktatást és tudás átadást olyan készségek fejlesztésével, amelyek szükségesek ahhoz, hogy aztán felnőttként ezek a diákok boldogulni tudjanak az életben. És a vállalkozói kompetenciák ezek közé tartoznak. Nem csak akkor, hogyha vállalkozást szeretnének létrehozni, hanem hogyha munkavállalókká válnak, akkor is fontos, hogy tudjanak felelősséget vállalni, proaktívak legyenek, tudjanak kommunikálni a kollégákkal és a főnökeikkel, és megbízhatóak és önállóak legyenek. Ez mind szükséges egy vállalkozás indításához, de ez szükséges akkor is, hogyha valaki alkalmazott egy munkahelyen. A diákok 3 fős csapatokban dolgoznak, mindenki kapott hozzáférést egy applikációhoz, és az applikáció keretében tanulnak, kapnak itt szöveges leírásokat, háttéranyagokat, videókat is megnéznek, és aztán időről időre megválaszolnak 1-2 kérdést, ezzel teszteljük, hogy odafigyeltek-e, megtanulták-e, amit meg kellett tanulniuk, és mindezzel pontokat szereznek. A végén ezek a pontok összeadódnak, és a csapatok felhasználhatják őket arra, hogy egymás projektjeibe befektethessenek. Aztán ezzel a befektetésekkel is pontokat szereznek, és amikor lezárul egy-egy forduló, akkor ezeket a pontokat konvertáljuk eurókká, és ezeket az eurókat felhasználhatják arra, hogy maguk számára bevásárolhassanak. Így annak ellenére, hogy ezeket a bevásárlásokat mi díjaknak nevezzük, ugye, mert ahhoz szoktunk hozzá, hogy a versenyek alatt, vagy utána, vagy a végén díjakat kapjunk, a diákok lényegében azt élik meg, amit az életben is megélnének, tehát amit keresnek, azt elkölthetik. Az egészségügy egy nagyon specifikus szektor, ismerjük a magánegészségügyet, de általában mindenki alkalmazottként szerepel ebben a rendszerben. A rendszerben természetesen alakulnak ki rések, piaci rések, amiket jó betölteni ötletes vállalkozásokkal. A jelenlegi legislatív helyzet szerint például a fizioterapeuták és a gyógytornászok tudnak nagyon jól érvényesülni a magánszférában is. A gyakorló nővéreknél még ez a rés nem annyira látható számunkra jelen pillanatban, de a 21. század egészségügye és iskolaügye azzal tipikus, azzal jellegzetes, hogy olyan kihívásokat tartogat számunkra, amikről ma még nem tudunk, nem sejtünk, és olyan problémákat fog kelleni a diákjainknak megoldani, amiket ma még nem is tudunk feltételezni. Tehát ezért fontos, hogy nagyon tágkörűen történjen az oktatás, és sok szférát tudjunk megmutatni a diákjainknak. Maga a projekt 16 hónapig tart, 2020. októberében indult, és 2022. januárjában ér véget. Ez alatt az idő alatt mi előkészítettük az applikációt, előkészítettük a tananyagokat, és a diákok, valamint a mentorok, a pedagógusok 2021. márciusától decemberig vesznek részt a projektben. A klasszikus tanórán ugye azt tanítjuk, amit a tankönyv diktál, bizonyos mozgáskörünk azért ezen belül van. Míg ebben a projektben kimondottan, célirányosan azokat az információkat kapják meg a gyerekek, ami a saját vállalkozásukhoz egyénileg szükséges lehet. Nem egy általános tudást, hanem kimondottan a saját vállalkozásukat tudják modernizálni, bővíteni azzal a tudással, amit ebből a projektből megkapnak. Egy vállalkozás építésének az egyik alapköve az önismeret. Nagyon fontos, hogy reális énképünk legyen. Ha tisztában vagyunk a saját erősségeinkkel, ez építi az önbizalmunkat, segít magabiztosnak lenni, ami elengedhetetlen ahhoz, hogy sikeres vállalkozók legyünk. De ugyanennyire fontos, hogy a hiányosságainkkal, a gyengeségeinkkel is tisztában legyünk.
Azért is, hogy olyan célokat tudjunk kitűzni, amelyeket aztán valóban el tudunk érni, hogy ez ne vezessen kudarchoz vagy csalódáshoz. A képzésben fontos szerepet kapnak a vállalkozói kompetenciák is. Ezek azok a tulajdonságok, viselkedésmódok, szemléletmódok, amelyek a sikeres vállalkozókat jellemzik. Nagyon sokszor ezeknek nem fordítunk elég figyelmet, mert hogy ezeket közvetlenül nem osztályozzák az iskolában. Ilyen lehet akár a stratégiai gondolkodás, a kockázatvállalás vagy az elkötelezettség. Azáltal, hogy a diákok megismerik ezeket a kompetenciákat, felismerhetik, hogy melyek azok a területek, amelyeken még fejlődniük kell. A projektet a virtuális térbe terveztük egy applikációba, még azelőtt, hogy sejtettük volna, hogy lesz Covid, hogy lesz lockdown. Úgy gondoltuk, hogy érdekes lesz a diákoknak, hogyha majd az iskolapad után, délutánonként egy virtuális térben tanulhatják azt, hogy hogyan lehet vállalkozni. Na most, amikor elindítottuk a versenyt 2021 tavaszán, egy teljesen más helyzetben találtuk magunkat. A diákokat teljes napjaikat virtuális térben töltötték, és ennek ellenére még így is hajlandóak voltak bejelentkezni ebbe a versenybe, ebbe a projektbe, aminek nagyon örültünk, és ez is azt bizonyítja számunkra, hogy jól megtaláltuk azt, hogy mi érdekli őket, és mire van igényük ezekben a szakközépiskolákban. A gyakorlati haszna 10-15 év távlatába fog megmutatkozni. Jelen pillanatban a diákjaink felkészülésük ezen szakaszába még nem tudják elképzelni, hol tudnák ezeket a vállalkozói kompetenciákat kihasználni. Ez a professzionális életük során fog majd változni. Nagyon remélem, hogy az iskolánk fog kapni visszaigazolást majd erről a tevékenységükről. A 21. század folyamatosan változó világában minden eddiginél fontosabb képességünk az, hogy hatékonyan tudjunk együttműködni másokkal, és hogy csapatokban törekedjünk az értékteremtésre. A kutatásokból tudhatjuk, hogy egy csoport teljesítményét és hatékonyságát leginkább a csoport kollektív intelligencia szintje határozza meg, és ez nem egyenlő a csapattagok egyéni teljesítményével, vagy a csapattagok intelligenciájának átlagával. Ez sokkal inkább a csapattagok közti interakcióktól függ, az, hogy hogyan tudnak közösen ötletelni, hogyan tudnak együttműködni egymással. Ezért is a tananyag egyik nagyon fontos témája a csapatban történő együttműködés. A vállalkozói verseny során a diákok 3 fős csapatokban dolgoznak, így az együttműködés nagyon fontos ahhoz, hogy nyerni tudjanak. Bár egyénileg is gyűjtenek pontokat, de ezek a pontok csapatonként összeadódnak, és senki nem tud nyerni az nélkül, hogy ne dolgozzon össze a csapatával. A csapatok munkáját a mentorok is kísérik, és az egész folyamat alatt természetes az, hogy megjelennek konfliktusok, megjelennek nézetkülönbségek, de a hatékony együttműködés kulcsa pontosan az, hogy hogyan tudjuk ezeket a nézetkülönbségeket hatékonyan megoldani. A tananyagban szintén fontos szerepet kaptak a csoporton belüli szerepek és ezeknek az elmélete, így a tagok már előre fel tudnak készülni a közös munkára, és meg tudják tervezni, hogy mi az, amire majd később érdemes odafigyelniük. A projekt egy határon átnyúló pályázatból valósul meg, és 3 szervezet a megvalósítója, 2 magyarországi és egy szlovákiai. A szlovákiai rész az a Tandem, a magyarországi főpályázó a Deák Ferenc Közgazdasági Szakközépiskoláért Alapítvány, illetve az Interregió Fórum Egyesület. A munka úgy oszlik meg a 3 szervezet között, hogy az Interregió Fórum Egyesület biztosítja az online hátteret és a szoftver kidolgozását, ezt az applikációt, amiben dolgoznak a diákok, a szakmai rész pedig az alapítvány, illetve a Tandem biztosítja. A visszhangok nagyon jók, ez nálunk az iskolán már a második kör. Az első körben nehezebb volt egy picit összegyűjteni a diákokat, mert még nem látták pontosan, hogy miről is van szó, nem volt teljesen tiszta számukra, hogy mi is az, amit ezzel nyerhetnek. Most viszont már a második körben jelentkeztek saját maguktól, hogy mindegyikük jött utánam, hogy ő is szeretne részt venni benne, meg ő már erről hallott, és szeretne, hogyha őt is bekapcsolnánk. Tehát az első körben úgymond mi hoztuk be a diákokat, a második körben pedig már saját maguktól jöttek, tehát nekünk kellett úgymond szelektálnunk, hogy ki az, aki akár a viselkedése, akár az érdemjegyei alapján megérdemli azt, hogy kvázi jutalomként részt vehessen ebben a projektben. A projektben 12 szakközépiskolát vontunk be, 6-ot Szlovákiában és 6-ot Magyarországon. Ügyeltünk arra az iskolák kiválasztásánál, hogy
regionális sokszínűség legyen, hogy ne egy régióból legyen az összes iskola. Ez például a Szlovákia esetében azt jelenti, hogy van Rimaszombatból is, Kútáról is, Karváról, Alsóbodokról, tehát nem csak egy helyről. Hiszen online működik az egész projekt, ezért nem okoz nehézséget áthidalni a földrajzi távolságokat, hiszen online meg tudunk mindent beszélni, és át tudjuk venni, tudunk konzultálni, és tudunk haladni a projekttel. Ez a projekt az egészségügy is számára egy komfortzónából kilépő aktivitás volt.